kérdéseket pedig be tudjuk közben engedni apránként. Nos, akkor bele is csapnánk ebbe a mai témánkba. Először szeretnék bemutatkozni, én Solyom Nóri vagyok, gyógytornász, illetve pszichológus a SHARE Európai Rehabilitációs Központnál, és a mai alkalomra is egy olyan témával készültem, ami mind a két hivatásomhoz kapcsolódik. Ma a testvérekről lesz szó. Mivel a regisztrációk alapján úgy láttuk, hogy vannak még, akik nem ismerik a SHARE-nak a munkáját, illetve minket, ezért szeretném röviden bemutatni a SHARE-t is. Alapvetően 0-tól 18 éves korú, szóval gyerek, illetve fiatal felnőtt korosztállyal foglalkozunk, a különböző neurológiai, anyagcsere vagy genetikai betegségekben szenvednek ezek a fiatalok, illetve ismeretlen eredetű pszichomotoros késésnél is fel lehet minket keresni. Számos különböző terápiás módszerrel dolgozunk, illetve a különböző rehabilitációs segédeszközökre is nagy hangsúlyt fektetünk. Itt most a teljességigénye nélkül ebből néhányat felsoroltam a dián, de akit szeretne érdeklődni, ez nyugodtan persze a honlapunkon bővebben is olvashat mindegyik módszerről. A SHARE-nek a különlegessége igazából abban áll, hogy a különböző innovatív eszközök segítségével át tudjuk hidalni a gyerekek sérülése, illetve a terapeutáknak a fizikai képességei közötti rést, ezért tudunk egy biztonságos és komplex gyakorlatokat tartalmazó terápiát végrehajtani a gyerekekkel. Ebben nagy szerepe van a pozicionálásnak, az ortéziseknek, illetve az antigravitációs rendszereinknek is. A nálunk zajló terápiák során gyakran előfordul, hogy a gyerekek mellett a testvéreik is részt vesznek esetleg a munkában, vagy akár megfigyelik a testvérüket, és általában mi is ilyenkor azt alapján döntjük el, hogy ez mennyire jó vagy nem jó, hogy adott esetben a sérült gyermeknek a motiváltságát, illetve a feladatokhoz való hozzáállását ez segíti, vagy éppen rontja. Ezt a mai alkalmat viszont szeretnénk az egészséges testvéreknek szentelni, és egy kicsit őket helyezni a reflektorfénybe, úgyhogy most elsősorban róluk lesz szó. Szóval ennek az előadásnak a Testvérként egy különleges családban címet adtuk, és először járjuk körül azt a témát, hogy mégis milyen nehézségek alakulhatnak itt ki, miért lesz ez a család egy kicsit más, mint a többi. Alapvetően, amikor a testvérnek egy sajátos nevelési igénye merül fel, akkor óhatatlanul nagyobb figyelmet fog igényelni a családban. Ide tartozhatnak ugye itt az SNI státusz alapján felsorolva a mozgásszervi fogyatékossággal küzdők, az érzékszervi fogyatékossággal küzdők, az értelmi fogyatékossággal küzdők, a beszéd- vagy nyelvi zavarokkal rendelkezők, az autizmus spektrum zavaron levők, illetve a halmozott fogyatékosság is ide sorolható, sőt már a súlyos tanulási figyelem vagy magatartás zavarral is SNI státuszba kerülhetnek a gyerekek. Alapvetően azt, hogyha végig gondoljuk, akkor nagyon különböző módokon kell segíteni ezeknek a gyerekeknek. Egészen más például egy mozgássérült, viszont éppértelmű gyermeknek a segítése, valamilyen érzékszervi sérült gyermeknek a segítése, vagy pedig egy mondjuk magatartás szabályozási zavarral küzdő gyermeknek a segítése, és éppen emiatt a testvéreknek is más-más nehézségekkel kell szembenézni a különböző csoportok esetén. Nézzük át egy picit először, hogy mit jelent testvérnek lenni általában. Van erről egy ilyen jó kis megfogalmazás, hogy az első társas laboratórium, bocsánat, itt egy picit a helyjel tűzök, hogy mindent én is lássak egyszerre. Ez a megfogalmazás ez Judy Dunn-tól eredeztethető, aki tulajdonképpen arra utalt ezzel a kifejezéssel, hogy ez az első olyan társas közeg, ahol a gyerekek el tudják kezdeni gyakorolni a konfliktuskezelést, a kompromisszumok kötését, ugye az osztozkodást, ami egy nehéz téma szokott lenni, a különböző feladatok közbeni együttműködést, mások nézőpontjának a megértését, ugye ezt hívjuk empátiának, illetve azt, hogy bizony valamikor alkalmazkodnunk kell a másikhoz, van egy egészséges versengés, amiben lesz, hogy alul maradunk, illetve időnként türelmesnek kell lennünk, és felelősséggel tartozunk a másikért. Ugyanakkor önmagában a testvérek megléte nem biztosítja azt, hogy ezek a dolgok kialakuljanak, hanem inkább a kapcsolat minősége lesz az, ami erősebben befolyásol minden tényezőt, de erről később még fogunk bővebben is beszélni. A szülőknek nagyon fontos a szerepe, ugyanis hogyha ők nem megfelelően kezelik a testvérek közötti viszonyt, akkor könnyebben növekszik meg a testvérféltékenység, illetve a versengés a szülői figyelemért. Nagyon sokszor ilyenkor például ront ezzel az összehasonlítgatása a testvéreknek, mert ez pedig a rivalizáláson fog egy picit növelni. A következő olyan érdekes téma, amit szerettem volna ide behozni, bár egy picit lazában kapcsolódik a mai témánkhoz, az pedig a testvérsorrendnek a kérdése. Érdekes, hogy maga a születési sorban elfoglalt hely is nagy hatást gyakorol a személyiségnek, illetve a különböző tulajdonságoknak a fejlődésére. Nyilván ez nem egy kőbevésett szabály, de inkább tendencia, amit érdemes áttekintenünk.
Vannak ugye egykegyerekek, elsőszülöttek, középső gyerekek, ugye ők lehetnek többen is, illetve legkisebb gyerekek, úgyhogy haladjunk végig akkor ezen a soron egy picit. Az egykék. Az egykékről általában azt lehet elmondani, hogy alaposak, megfontoltak, elég nagyra törők és céltudatosak, ugyanakkor elővigyázatosak és aggodalmasak is tudnak lenni. Nagyon hajlamosak lehetnek a végletességre, elég rosszul viselik a kudarcot, mert nagyon magasak az elvárásaik saját magukkal szemben, és sűrűn előfordul, hogy a saját korosztályuk helyett jobban érzik magukat a kicsit idősebbekkel, vagy egy kicsit fiatalabbakkal. Ezt követően az elsőszülöttek viszonylag hasonlítanak az egykékkel egymással néhány tulajdonságban, de az elsőszülötteknél inkább azt szokták kiemelni, hogy nagyon maximalisták, módszeresek, összeszedettek, megbízhatóak, kicsit ilyen törekvőek is tudnak lenni, és alapvetően vezető alkatok. Nagyon kritikusan gondolkodnak, és sokszor gyakori náluk az, hogy kritikus gondolkodásuknak hála tudományos területeket választanak a szakmájuknak is. Általában nem szeretik a meglepetéseket, ezen is, hogyha esetleg van itt a hallgatóságban olyan, aki elsőszülött, akkor el lehet gondolkodni, hogy hány dolog van ezek között, ami esetleg klaffol, és mi az, ami kevésbé. A középső gyerekekről azt szokták mondani, hogy ők azok, akik általában a szabad szellemek. Nagyon sok barátjuk van, nagyon lojálisak a barátaikhoz, van bennük mindemellett egy függetlenség, szeretnek egy kicsit rejtélyesek lenni, alapvetően pedig konfliktus kerülők, és inkább a kompromisszumért szeretnek dolgozni, ők szoktak lenni a családban gyakran a közvetítők. A legkisebb gyerekek, hát igen, ők azok, akik általában a leginkább társaságkedvelőek, makacsak, nagyon megnyerőek tudnak lenni, akár kis manipulatív jelleggel is. Nagyon sokszor keresik a feltűnést, itt ezt hivatott a kép is érzékeltetni, amellett, hogy nehéz muffin tenni. Alapvetően szeretik a meglepetéseket, jó üzletkötők, és nagyon szeretetteljes személyiségek. Na most, aki esetleg úgy érzi, hogy bizony ő első, másod, vagy harmad, vagy akármelyet szülött, és mégsem igazán klaffolnak rá ezek a tulajdonságok, annak sem kell kétségbe esnie, nem bele van a gond, hanem nagyon sok minden egyéb tudja módosítani a testvérsorrendet. Például, hogyha van egy család, ahol eddig mondjuk csak fiúgyerekek születtek, majd ezután érkezik egy kislány ebbe a családba, akkor az a leány, ő elsőszülött tulajdonságokat felvehet magára, hiszen egy olyan elvárás halmazzal találkozik, amit ő lesz az első, aki be tud teljesíteni a családban, tehát ő tulajdonképpen egy funkcionális elsőszülöttként tud működni ebben a családban. Ugyanez igaz akkor, hogyha sok lány után születik egy fiúgyerek, akkor ott is nagyon sokszor láthatjuk azt, hogy sokkal inkább az elsőszülöttekre jellemző tulajdonságokkal vérteződnek fel ezek a gyerekek. Emellett nagyon sokat számít az is, hogy mekkora a korkülönbség a gyerekek között, ugyanis egy bizonyos mértékű korkülönbség után már tulajdonképpen a gyerekek különálló egykéknek, tehát funkcionális egykéknek számítanak, mert egyszerűen más eltolódnak azok a fejlődési szakaszok, ahol a testvéreikkel együtt tudtak volna igazából ezeken a kompromisszumokon, meg különböző rivalizálásokon keresztül fejlődni. És akkor ami leginkább csatlakozik a mai témánkhoz, az pedig ez a harmadik kis fotó itt oldalt, hogy amikor mondjuk az idősebbik testvér valamilyen sérüléssel küzd, akkor is gyakran láthatjuk azt, hogy a fiatalabb testvér kerül az elsőszülött pozícióba, és a nagyobb testvér lesz tulajdonképpen a kistesó ezekben a felvett tulajdonságokban. Ezáltal, hogyha belegondolunk abba, hogy mondjuk van egy család, ahol a legidősebb leánygyermek sérült, és van neki egy kishúga, meg egy kisöccse, akkor előfordulhat az, hogy mind a kishúg, mind a kisöccse elsőszülöttként fog viselkedni, hiszen mind a ketten a saját nemükben az elsőszülöttek, és a nagylány lesz az, aki tulajdonképpen a legkisebbre jellemző tulajdonságokat fogja megkapni a családban, vagy inkább azt a szerepet fogja ő kapni. Hát akkor ami még így fontos szokott lenni a testvéreknél általában, az pedig ugye a féltékenység és a rivalizálás kérdése, ami szintén nagyon erősen kapcsolódik majd a mai témánkhoz. Az nagyon fontos tudni, hogy mind a kettő teljesen normális fejlődési reakció, szóval nincsen azzal semmi gond, hogyha a tesók között van egy kis rivalizálás, bár azért bízunk benne, hogy nem fajul odáig, amit a jobboldali képek kívánnak szemléltetni, de alapvetően ez mindig a szülő figyelméért, illetve a közelségéért való versengésről szól. Nagyon fontos azonban, hogy a kapcsolatminősége a családon belül, tehát hogyha van egy szeretetteljes, meleg családi kapcsolódás, illetve hogyha bevonják a nagyobb testvért az érkező kis testvérnek hát tulajdonképpen a várásába és az őt körülvevő tevékenységekbe, akkor az eredményesen tudja csökkenteni a féltékenységnek a mértékét. Érdekes viszont, hogyha azt érzik a gyerekek, hogy nem egyforma a bánásmód, akkor viszont fel tudnak erősödni mind a rivalizálás, mind a féltékenység, és nem is ez lesz itt a döntő
fontosságú tényező, hogy más a bánásmód, hanem az, hogy igazságtalannak érzik ezt a más bánásmódot. Tehát nem tudják megmagyarázni okkal, hogy miért van az, hogy a másikra többet figyelnek, a másikat mondjuk könnyebben engedik, és engem pedig nem. Úgyhogy ez nagyon fontos lesz majd a későbbiekre megjegyezni, hogy az észlelt igazságtalanság lesz az egyik kulcs történet abban, hogy mennyire lesz a testvérek között erős a féltékenység, illetve a rivalizálás. Az pedig, hogy miért fontos ez a kérdés, tulajdonképpen azért, mert aki úgy érzi, hogy kevesebb figyelmet, szeretetet, illetve támogatást kap otthon, ott gyakrabban szokott megjelenni szorongásra, depresszióra, agresszív viselkedésre való hajlam. És akkor kicsit kanyarodjunk rá a mai témánknak így a fő csapására, hogy mivel jár együtt egy sérült testvér. Ugye, hogy elkezdjük csak ugye a teljességigénye nélkül végig gondolni, ugye ilyenkor a testvérnek az állapota szükségessé teszi azt, hogy különböző fejlesztésekre, foglalkozásokra vigyék őt. Ennek nyilván lesz egy időbeli, valamint egy anyagi vonzata, ami tulajdonképpen a családi erőforrásokból ugye egy elvonást jelent. Nagyon sokszor magasabb időbeni ráfordítás is kell ennek a testvérnek az ellátására, illetve sokszor előfordul az, hogy a szülők távol vannak, mondjuk egy hosszabb kórházi tartózkodás, vagy intenzív terápiás hetek, vagy bármi hasonló miatt. Illetve ha már a szülőket szóba hoztuk, aki esetleg részt vett az előző előadáson, és az már ezt a témát nagyon kenivágja, de aki esetleg abból kimaradt volna, az is vissza tudja nézni egyébként a Sharnak a YouTube csatornáján, hogy sokszor, amikor sérült gyerek van a családban, akkor a szülőknek is romlik a mentális egészsége, sokkal inkább hajlamosak lehetnek kiégésre, és ez nyilván ugye az egészséges gyerekre is hatással lesz. Előfordulhatnak olyan nem megvalósítható szabadidős programok, amit mondjuk az egészséges testvér élveznek, kalandpark, repülős utak, ez nem feltétlenül mindig tud megvalósulni, és ezáltal érezhetik úgy ezek a gyerekek, hogy az ő igényeik egy kicsit a háttérbe szorultak. Nyilván őket is érinti az aggodalom és a stressz a testvérük állapota miatt, ugye nem tudják, hogy mi vár a testvérükre, szeretnének neki segíteni, ugyanakkor tehetetlenek ebben, és nagyon sokszor felmerülnek a jövővel kapcsolatos kérdések is, hogy mi lesz később, ezt is később ki fogjuk még fejteni. Nehéz lehet az is, hogy mindig az egészséges gyerektől várjuk azt, hogy ő legyen a megértő, az okos, a türelmes, hiszen ő az egészséges, ugyanakkor attól még ez a gyerek ugyanúgy kisgyerek, és nem feltétlenül tudja mindig megfelelően kezelni ezeket az elvárásokat, illetve felmerülhet az is, hogy ápolási feladatok, illetve a szülők segítése is erre a gyermekre hárul. Megint csak a teljességigénye nélkül próbáltam összeszedni néhány nehéz érzést, ami megjelenhet a testvérekben ilyenkor. Nagyon sok mindent érintettünk igazából az előző dia során. Érezhetik azt, hogy kirekesztettek egy kicsit a kortárs kapcsolataikból, hogy nem teljesen tudják a többiek őket hova tenni az otthoni helyzet miatt. Érezhetnek félelmet, elhanyagoltságot, bizonytalanságot, lehetnek magányosak. Időnként érezhetik azt, hogy jelentéktelenek, hogy nem tudnak mit tenni. Illetve előfordulhat az is, hogy féltékenyek lehetnek a testvérükre, vagy haragudhatnak rájuk, ami miatt utána pedig szégyent és bűntudatot szoktak érezni. Úgyhogy ezért elég sok nehéz érzést tud kavarogni a testvérekben is, még akkor is, hogyha ennek esetleg nem adnak hangot. És akkor vágjunk is bele abba, hogy miért lehet az, hogy nem adnak ennek az egésznek hangot. Van egy ilyen kifejezés, hogy a láthatatlan testvér, ezt igazából különböző kutatásokban kezdték el használni, és arra szeretne utalni ez a kifejezés, hogy a családnak a figyelme természetes módon ugyebár a fogyatékossággal élő gyerek szükségleteire fog összpontosulni, és emiatt a másik testvér sokszor kevesebb egyéni figyelmet kap, esetleg úgy érzi, hogy az ő problémái nem olyan fontosak, mert hát most azért egy műtéthez képest hol van az ő elveszett mackója, illetve nem szeretné tovább terhelni a szüleit, és ezért is elhallgatja a saját érzéseit. Ilyenkor az is lehet bennük, hogy nem szeretnénk megbántani a szüleiket, félnek attól, hogy esetleg önzőnek tűnnek, és úgy érzik, hogy nekik nem szabadna panaszkodniuk, hiszen végül is ők a szerencsések, akiknek minden jó. Ezért is fontos az, hogy ezeknek a gyerekeknek is legyen egy olyan helye, ahol nyíltan beszélhetnek. Ilyenek például, és most egy picit előreugrok, a testvértámogató csoportok, ahol ugye olyan gyerekekkel találkozhatnak, akik hasonló helyzetben vannak, de ezeknek a hatékonyságáról majd később lesz még szó. Igazából ugye a sérült gyerekek testvéreinél megfigyelhető sokszor az alacsonyabb életminőség, nagyobb pszichés megterhelés, különböző stresszel, szorongással, depresszióval, illetve hangulatzavarokkal kapcsolatos problémák. Előfordulhat az, hogy náluk is megjelenik egy kis agresszív viselkedés, vagy különböző viselkedésszabályozási nehézségek. Azt fontos azonban kiemelni, bár ezek a tünetek gyakoriak, nem minden családban jelennek meg, tehát hogy nem feltétlenül elkerülhetetlenek ezek a negatív következmények a testvérekben.
Érintettük korábban nagyon röviden a jövő témáját, és most ezt szeretném egy kicsit kifejteni. Ugye sokszor felmerül az a kérdés, még hogyha nem is teszik fel hangosan a gyerekek, hogy mégis mi lesz a testvéremmel, hogyha a szüleink már nem tudnak gondoskodni róla. Kutatások alapján a testvérek sokszor már a 20-as éveik elején úgy érzik, hogy később ők lesznek majd az elsődleges gondozók, jelentős felelősség fog rájuk hárulni, és erre igazából nem nagyon készíti fel őket senki, hiszen sokszor próbáljuk ezeket a gyerekeket védeni ettől, kicsit ilyen tabu témává is válhat a kérdés, mindig megnyugtatják őket ugye azzal, hogy ez nem a te dolgod, ezt majd anya meg apa megoldja, de hát nyilván a gyerekek okosak, és ők is rájönnek, hogy egy idő után nem biztos, hogy anya és apa meg tudják oldani. Az egészséges testvérek közül sokan arról számoltak be, hogy a testvérük hatással volt arra is, hogy milyen pályát választanak. Sokan például emiatt kerültek az egészségügy, a gyógypedagógia vagy a pszichológia területére, sőt, még arra is hatással volt, hogy hol szeretnének érni, vagy hogy milyen párkapcsolati döntéseket hoztak. Például el tudják képzelni azt az adott párt a testvérével egy légtérben, vagy a testvérével való gondoskodásban való segítéssel kapcsolatban, illetve abban is befolyásolta őket, hogy mondjuk a gyerekvállalással kapcsolatban milyen gondolatok ébrednek bennük. Ami ebben érdekes, hogy tulajdonképpen ezek a fiatalok tudatosan alakították úgy a jövőjüket, hogy később is segíthessék a testvérüket. Nagyon sok érzelmi kettősség jelenhet meg ezekben a testvérekben, amit szintén a nehéz érzéseknél már néhányat felvillantottunk, de igazából ebben az a nehéz, hogy nagyon ellentmondásos érzések vannak egyszerre jelen ezekben a gyerekekben. Az egyik oldalon bennük van egy szeretet és egy büszkeség, mert látják azt, hogy milyen küzdelmei vannak a testvérüknek, ugyanakkor lehet bennük nagyon sok frusztráció, harag. És utána pedig ezek az érzések, illetve ezeknek az érzéseknek a vegyülése egy bűntudatot tud okozni, mert úgy érzik, hogy nem helyes az, hogy ilyen érzésekkel rendelkeznek. Itt szeretném bemutatni az egyik nagyon fontos fogalmát ennek a mai előadásnak, amiről gondolom, hogy sokan már hallottak, ez pedig a parentifikációnak a fogalma. Itt azt szeretnénk tulajdonképpen ezzel szóval kifejezni, hogy a testvérek gyakran válnak túl korán kis felnőtté, és sok családban az egészséges testvér lesz az, aki vigyáz a testvérére, segít a mindennapi feladatokban, alkalmazkodik a családnak a működéséhez, és végül apránként lemond a saját igényeiről. A parentifikáció nem egy tisztán negatív fogalom, igazából növelheti az önállóságot, ugyanakkor túl nagy felelősséget jelenthet egy kisgyerek számára. Hogyha szűkíteni szeretnénk a kört, akkor itt ugye igazából egy ilyen sibling fókusz, tehát egy testvérfókuszú parentifikációról van szó. Ezt igazából csak azért fontos megkülönböztetni, mert amikor mondjuk a szülőkkel van valami gond, és ők nem tudják ellátni a szülői feladataikat, például valamilyen szerabúzus vagy egyéb ilyesmi miatt, akkor is megjelenhet ez a parentifikáció akár mindegyik gyermekben, hiszen egy kicsit elkezdenek ők is felnőtt szerepbe lépni, és akár a szülőket támogatni, mind érzelmileg, mind egyéb módokon. Ugye ezt már beszéltük, hogy felelősség és önállóságot fejleszthet, viszont ez a túlzott stressz idővel kimerüléshez vezethet, illetve növelheti a szorongás és a kiégésnek a kockázatát. Aki esetleg a kiégéssel kevésbé ismeretes, szintén javaslom, hogy nézze vissza az előző előadásunkat, mert ott nagyon bőven kifejtettük a kiégésnek minden tényezőjét. Ugyanakkor egy kicsit vidámabb témák felé is evezzünk, nagyon sok lehetséges pozitív hatása is van annak, amikor valakinek van egy sérült testvére. Számos kutatásban azt mondták a testvérek, hogy ez a kapcsolat hozzájárult ahhoz, hogy nagyobb empátiát érezzenek, magasabb legyen a toleranciájuk, türelmesebbek legyenek, többféle problémát tudjanak megoldani, nagyobb felelősségérzetük legyen, egy kicsit átértékeljék azt, hogy mennyire fontos az egészség, illetve a családi kapcsolatok, és összességében egy gyorsabb érzelmi érés jellemző lehet rájuk. Tulajdonképpen azt érezték, hogy arról számoltak be ezek a gyerekek, hogy megtanulták elfogadni az emberek közötti különbségeket, és egy kicsit érzékenyebbé váltak mások szükségleteire a testvérük által. Hogyan tudunk segíteni? Ugye ez lenne itt akkor a kérdés, amit megfogalmazunk a látottak alapján. Igazából, ami nagyon fontos lenne, az egyrészt az, hogy a szülők hogyan tudják segíteni ezt az egészséges testvért. Nagyon fontos az, hogy nyíltan beszéljenek a testvér fogyatékosságáról, hogy megfelelő információt adjanak erről a testvéreknek, hogy külön figyelmet fordítsanak az egészséges gyereknek is a szükségleteire, és ezt mindegy külön időszánással mutassák meg felé, hogy ő is megérdemli ezt a törődést. Ezzel szemben viszont, amikor a kommunikáció hiányával találkozunk, és esetleg túlzott elvárások jelennek meg egy túl fiatal gyermek felé, akkor az növelheti a szorongást és ugye a testvéri terheket. Ez egy nagyon hasonló információkkal rendelkező dia, igazából azt szerettem volna újra kiemelni, hogy a családi környezet lesz a legerősebb védőfaktor ebben az egész történetben,
és fontos az, hogy minden nyitottabb legyen a kommunikáció, valamint szükség lehet külső szakmai vagy közösségi támogatásnak a bevonására is, a testvérek esetében is. Ez azért is érdekes, mert nagyon sok kutatást látunk, nem eleget, de sok kutatást látunk a sérült gyerekeknek a mentális egészségével kapcsolatban, sőt most már azért a szülők mentális egészségével kapcsolatban is. A testvérekével viszont nagyon kevesen foglalkoznak, és ebből kifolyólag, hogy nem tudjuk igazából, hogy milyen problémával állunk pontosan szemben. Elég kevés a tervezett intervenció, és még kevesebb az, amit már ki is próbáltak, és hatásosnak bizonyult. Úgyhogy ezen itt még lenne mit dolgozni, de mindjárt ezt is még bővebben kifejtem. Szóval minek utána a szülőkön hatalmas súly van, és hatalmas szerep abban is, hogy az egészséges testvér hogyan fogja érezni magát. Az első az lenne, hogy a szülőknek tudjunk segíteni. Ebben megint nagyon sok mindent elmondtunk az előző előadásban, de alapvetően ugye a különböző szülőket célzó intervenciókról lenne itt szó. Ezek lehetnek edukációs alkalmak, szülőtréningek, különböző támogatócsoportok, kiégésprevenció, illetve a reziliencia támogatása, aminek a fogalmát majd később szintén átbeszéljük még, és a gyerekekhez való kapcsolódást is jó megerősíteni, egy kicsit a szülő-gyerek interakciókat javítani, valamint egy sima nevelési tanácsadás is sokszor nagyon sokat tud jelenteni a szülőknek. A gyerekeknél pedig biztosítanunk kellene egy olyan helyet, ahol nyíltan beszélhet minden érzéséről, ahol nem kell azt érezni, hogyha most ezt ő kimondja, akkor ő lesz a rossz testvér, meg most valami nagyon csúnya dolog az, amit ő belül érez, és ezt nem is szabadna inkább megfogalmazni, és ezért tudnak nagyon jól működni egyrészt a pszichológus által vezetett támogatások, másrészt pedig a támogató csoportok. Tulajdonképpen itt az a lényeg, hogy a gyerekek is megértsék, hogy az, hogy ezek a nehéz érzések megszületnek bennük, ezt egy nehéz helyzet szüli, teljesen normális, és ez nem teszi őket rossz testvérré. A pszichológiai intervenciók a kutatások szerint pozitívan befolyásoltak számos tényezőt, egyrészt a testvérkapcsolat minőségét, illetve az egymáshoz való viszonyt, a különböző problémamegoldási stratégiákat, megküzdési készségeket, megint csak a rezilienciát, és az észleltársas támogatást is, tehát tulajdonképpen jobban észre is vették a gyerekek, hogy kihez fordulhatnak. Ezáltal jobban megértették testvérük állapotát, könnyebben beszéltek a saját érzéseikről, hatékonyabban kezelték a stresszt, és végül kevésbé érezték magukat egyedül. Igazából ezek a testvéreket célzó programok csökkenteni tudták a testvéreknél esetlegesen jelentkező viselkedési problémákat, illetve a közöttük fennálló konfliktusokat is. És itt fontos kiemelni, hogy a kortárs támogatást, tehát hogy a vele egykorúak támogassák és befogadják, az egy különösen fontos védőfaktor, és emiatt is lehet az, hogy mindig a csoportos támogatással dolgozó programok bizonyultak a leghatékonyabbaknak. Egyébként a szülőknél is nagyon jók a szülőcsoportok, erről is szintén beszéltünk az előző alkalommal, de a gyerekeknél is kiemelten fontos az, hogyha mondjuk egy jó szakember által vezetett közös csoportban tudják megosztani egymással a tapasztalataikat. A gyerekek számára is hosszú folyamat az elfogadása, illetve az alkalmazkodás az új helyzethez. Tulajdonképpen itt nekik is újra kell értelmezni a saját testvérkapcsolatukat, ki kell alakítani egy saját új szerepet a családban, meg kell tanulni együtt élni a bizonytalanságokkal, és fokozatosan el kell fogadni ezt az élethelyzetet. Itt már sokszor dobálóztam a reziliencia fogalmával, úgyhogy gondoltam, hogy ezt egy picit azért itt nézzük meg, bár ez is benne volt az előző előadásban. Tulajdonképpen a reziliencia azt jelenti, hogy a nehéz vagy kihívást jelentő élethelyzetekhez képes vagyok alkalmazkodni, tehát van egy olyan rugalmasság bennem, mind mentálisan, mind érzelmileg, mind pedig a viselkedés szabályozásomban, ami lehetővé teszi azt, hogy a nehéz körülmények ellenére is megfelelően el tudjam látni a feladataimat. Nagyon fontos ebben az, hogy milyen alapvető világlátással rendelkezek, milyen kapcsolatfelvételt tudok produkálni a körülöttem levő világgal, mennyire van elérhető társas támogatás körülöttem, illetve hogy mennyire rendelkezek specifikus megküzdési stratégiákkal, amiben igazából az a fontos, hogy ezek mind fejleszthető készségek és gyakorolhatók, szóval a reziliencia nem egy olyan dolog, amivel születünk, nyilván van, akinek kicsit könnyebb megtanulni, és van, akinek nehezebb, de alapvetően ezek fejleszthető képességek, mind a felnőtteknél, mind a gyerekeknél. Összefoglalva tehát, a fogyatékossággal élő gyerekek testvérei gyakran észrevétlenül hordoznak jelentős érzelmi terheket. Sokan közülük kiemelkedő empátiát, felelősségérzetet és tényleg ilyen általános érettséget fejlesztenek ki, ehhez azonban szükségük van arra, hogy az ő érzéseiket is meghallgassák és támogassák. Emiatt fontos, hogy a családok és a szakemberek tudatosan fordítsanak figyelmet az egészséges testvérekre is, és ahol lehet, biztosítsanak számukra különböző testvértámogató csoportokat, vagy más jellegű pszichológiai támogatást, ami éppen annak a gyereknek a leginkább megfelelőnek tűnik, meg hát nyilván itt azért nagyon sokat számít az adott gyerekkora is. Egy kamasszal például egészen más módon lehet erről beszélgetni, mint mondjuk egy óvodáskorú kisgyerekkel.
Térjünk rá akkor arra, hogy mi az, ami elérhető nálunk a SHARE-nél. Alapvetően egyéni pszichés támogatást nyújtunk szülőknek és gyerekeknek, valamint van szülői támogató csoportunk is. A szülői támogatásnál főleg relaxációs és tudatos jelenlétgyakorlatok, érzelemkifejezés, érzelemkezelés, megküzdési stratégiák, illetve hát a nehézségek szabad kifejezésének a lehetősége az, amit nyújtani tudunk. Ez általában heti vagy 2 heti rendszerességgel 60, de esetenként akár 90 perces konzultációkat jelent. A szülői támogató csoport az 2 hetente 120 perces alkalmat jelent, ilyenkor 6-8 fős csoportokban dolgozunk, és minden foglalkozás egy témát jár körül. Igazából itt pont az a szociális csoportélmény, az, amit az előbb már említettem, az, ami egy kicsit ilyen hozzáadott érték, és ugye az, hogy van egy újra közösséghez tartozás, mert ugyanúgy, ahogy a testvéreknél is előfordulhat a kirekesztettség, sokszor a szülők is megélik azt, hogy egy kicsit elveszítik a közösségeiket. Az egyéni pszichés támogatás gyerekek esetén tulajdonképpen személyiségfejlesztésről, önismeretről szól, érzelemfelismerés, az érzelmek kifejezése, a saját belső értékek felismerése, illetve a saját identitásának a felfedezése az, amit a kulcs folyamatokat tartalmazza, de ugye elsősorban épp nyelvi és kognitív képességgel rendelkező gyerekek számára tudjuk ezt a pszichológia eszközkészletével biztosítani. Itt van egy dia arról, hogy hogyan megy pontosan a jelentkezés, itt röviden szóban összefoglalom, igazából telefonon és e-mailen is tudnak jelentkezni, közvetlenül nálam is van erre lehetőség, illetve a SHARE-nek az irodáján keresztül az Office @SHARE.cp e-mail címen is. Az árakat is meg lehet tekinteni, és igazából lehetőség van arra, hogy teljesen anonim módon történjen az egész, szóval rajtam kívül másnak nem kell tudnia arról, hogy ki az, aki hozzám jár. Külön irodaházban is tudjuk ezeket az alkalmakat személyesen lebonyolítani, illetve Zoomon is igény esetén tudunk tartani konzultációt. Nyilván ez gyerekeknél azért függ a képességektől és a kortól is. Aki szeretné esetleg ezt a sokszor emlegetett előző előadást is visszanézni, ennek nagyon javaslom, hogy iratkozzon fel a YouTube csatornájára, a SHARE-nek és SHARE Rehabilitation néven talál meg minket. Oda nem csak az előadásokat, hanem nagyon sok egyéb hasznos tartalmat töltünk fel, egyébként elsősorban gyógytorna fizioterápia témakörben, illetve szeretném még ajánlani a hírlevelünket, ahol pedig a weboldalon a kapcsolatfelület lehet regisztrálni, és itt is nagyon sok hasznos információt, egyéb hasznos előadásokat lehet megkapni. Nem ilyen naponta küldözgetős hírlevél, nagyjából olyan havi 2-t szoktunk küldeni, de akkor abban valóban van hasznos információ, úgyhogy ezt is jó szívvel ajánlanám. És azt hiszem, hogy én köszönöm is a figyelmet, nagyon örülök, hogy ilyen sokan lettünk, és nagyon szívesen várom a kérdéseket. Aki esetleg szeretné az előadáshoz tartozó szakirodalmakat elkérni, annak szívesen elküldjük, itt van a végén, és tényleg várom a kérdéseket. Köszönöm szépen! Meg is állítom a megosztást, hogy már csak én legyek látható, hát ha kedvet kapnak többen. Jó, aki esetleg nem tud mikrofont kapcsolni, bármi cseten is nyugodtan kérdezhet, illetve akiben marad,